Na szóval bocsánat, hogy megakadt, ugye találta a tárhely, most új SD kártyám van, de nyughass, ugye mindegyiket ugyanúgy fogom feltölteni. Ja, egy dolgot még nem tisztáztunk. Ebben a kommentáromban nem kérek hülyeségeket. Maguknak tartsák meg az emberek a saját irítségüket, a saját beszólásaikat. Nem szeretnék ilyet hallani. Magassa, ugye ő lesz a következő kutya. Ő tényleg egy különleges kutyafajhoz tartozik. Ugye ez is írja. Magasság 53-tól 61 cm, testtömeg 20,5 kg-tól 23 kg-ig, természet önálló, bátor kialakulása